Bemegy. Rúgjuk már bele. Jó, keke szerelmes lettél. Ja. Dúl a lap. Kísérd el oda a lyukhoz. Mondd neki, hogy menjünk biztonságos helyre, vagy jobb helyre. Na, de hol van az a izét, hogy az itt, ami szerelmünk most véget ér. Ne, az majd az majd ott az alagútnál, amikor, vagy nézd, lyuknál, aztán beelőjük. Szegény. Nem áll. De. Szegény csaj. Gyertek. Ki ne tudjon kifutni. Állítsd meg ott középen, nézd, mondd, hogy nézd le. Emilio, akarod? Esetleg? Jaj. Te, majd te. Nem. Ne engedd ki! Álljunk be úgy, hogy ne tudjam kimenni. Én is ezt akarom. Kicsit De jó lesz. Pedro. Istenem. Fernando. Na, Emilio? Én ültem be a rendőr mellé. Tiéd. Na, nem. Az, hogy el tudsz szökni, vágjátok. Ja. Valaki zárja azt a lépcsőt ott. Milyen lépcsőt? Én itt maradok mellett. Ott van egy lépcső. Ja. Jó. De valakinek be is kéne rúgni. De hogy? Hogy lehet berúgni? Hát... Most mutassam be. Nyomom célzás, azt az F-et nyomogatod. Ja. Nagyon verdes, de amúgy szerintem csak megvered a korlát mellett. Ja, az a Hogy gond. rá kéne venni, hogy beugorjon. Aha. Akkor leerpézzük a fegyverelővételt, és mondjuk neki, hogy lelőjük, hogyha nem ugrik a szerelmével. És te viszont nem ugrasz. Te nem ugrasz. Írd be, hogy bocs, meggondoltam magam, baby, amikor esik. Így kezd el begépelni, addig leerpézzük a fegyverelővételt. Ó, Emilio. Hallom. Na, kezdhetjük? De írjad neki, hogy... Várjál, majd úgy írjad neki, hogy... Sajnos... De Sajnos ugranunk kell. leugrani. Micsoda? Nem fog leugrani veled amúgy. Velem nem, csak egyedül. Bazd meg! Megint lefoglalták valamelyik kocsimat. Picsából nem vittük el aztán. Figyelj, most foglaltak le a kocsin. Vaj, most írta OC. Én nem látom, mit írtad. Mindegy, ha erre futna, az biztos, hogy én nagyon lövöm. Amarra meg én hamarabb odaérek, szóval Várjál? mindenképpen rosszabbul jár. Mi kocsit? Mi ki akar drabolni? Ugorjak én? Jó semmit le. Na, akkor. Na, forduljál meg, hogy... Meg erpézzük már le, Emilio. Ja, majd szóljatok, hogy mikor. Na, de most akkor mit írja? Na, te azt, hogy... Bocs, mégsem... vagy nem tudom, hogy... Mégsem szeretlek annyira. Bocsi, nagyon szeretlek. De ennyire nem.
Majd leugorják fel. Na, Emily, a fegyvert vegyük már elő. Jó van, na. Én ráfogom a csajra, te meg kekére. Várjál. Te is fogd rám, mint hogyha én is Én is azt mondom. Engem is elraboltatok volna. Írjátok neki, Felháborodok. túl sokat tud. Jó, de kezd el gépelni. Te most Na, már nagyon nerpéz. Írjad neki, Gépél. túl sokat tudsz. Micsoda? Túl sokat tudtok. Na, de írd már be. Hogy... Amit mondta az előbb. Ki? Hát, hogy nagyon szeretek, de ennyire nem. De azt már leírtam. Ja! Picsába. Pedig az ugrás közbe kellett volna. Pont megjött 1.189.865 forintom. Majd 250 000 tudsz adni. Azt a nő nem fog leülni, figyelj. Tudj. Hát akkor lelövöm a picsába. Ugorjon már rá, ezt megnézzük. A hulláját. Nem az Á, meg. de adok neki gyógyszert. Ez igen. Újra nézd. Ez vicces lesz. Csak olyan gyere. Nem fog túlélni, hülye vagy, menjél már. Meghalt. Ja. Lőjük agyon a picsába. Leugrott! Mi ugrott le nagyon hülye?